Ez a második Friday Session epizód, mely Szabó Anna Rozsival készült. A következő néhány perc a dalszerzés és a miértek körül forog majd. Középpontban pedig egy olyan Rozsi szerzemény kerül, ami történetesen az élet nyomása alatt fellépő alkotói válságról és a válaszok kereséséről szól. Szakértőink elemeznek, Rozsi játszik, zenél és rengeteget mesél. Így nincs is más dolgotok, mint bekapcsolódni a mai Friday Sessionbe. Új arcok, új zenekarok, új dalok hétről hétre. A Soundcamp Productions bemutatja Friday Session, ahol az új generáció bemutatkozik. Sziasztok, Dese Gergő atya vagyok, Dunavecsei plébános, egy egyszerű vidéki paptanár, és azt a feladatot kaptam, hogy Szabó Anna Rozsi számát meghallgassam. Teljes laikusként hallgattam végig ezt a dalt, és megmondom őszintén, szeretem azokat a zeneszámokat, amelyek mondani valója is van. És ez a dal egy ilyen, amit többször kell meghallgatni. A dallama megfog, sőt, az üzenete is, az útra kelni, elindulni, az a fiatalos szabadság benne van, ami jellemzi a mai ifjú generációt, hogy szabadok vagyunk, szeretjük kitárni a szárnyainkat, és szeretünk szabadon repülni, úgyhogy ne mondják meg, hogy milyen irányban, hanem azt hagyj ők döntsék. És ez a dal egy ilyen. Megvoltak az alap kövek, amik a mai napig nagyon belém égtek. Az egyik ilyen vonal volt a Beatles, ami mai napig az egyik top zenekar, nyilván számomra. Nekem a Rubber Soul volt az ágyonugrálós tini korom zenéje, azt nagyon-nagyon-nagyon szerettem. Aztán nyilván emellett a népzene az nagyon gyökeresen az életem része, illetve a harmadik ilyen nagy csapás irány az a magyar alternatív könnyű zenék voltak, ugye Quimby, Kispál és a Boys, Heaven Street 7, azt mondjuk már inkább magamtól kezdtem el hallgatni, felfedezgettem magamnak ezeket a most is jól menő zenekarokat, mint a 30Y, a Hiperkarma, Pornograss, Bohemian Betyárz, nagyon eléggé mindenevő vagyok, úgyhogy Blaha Louisiana-t nagyon szeretem. Szerintem tök izgalmas zenéket csinálnak most is az emberek, de nyilván ez a Beatles, Kispál, népzene, hármasság, ez egy ilyen tök fontos irányt adott az egész zeneízlésemnek. Hé, na, játszatok már valamit! Feljátszó. Riad a második játék? Írjunk össze öt kifejezést. Jó. Bármilyen összetett szó, vagy lehet vagy egy szó. Ilyen egyszavas, igen, dolgokat. Jó, öt darabot. Bármi? Jó. Bekérlek, Rozsi, akkor, hogy olvast föl ezt a 10 kifejezést. Először olvasom a tiédet. Na, panda, fiatal dalszerző, gitalele, és hölgyeim és uraim. Jó, mondom az enyémet. Én nem voltam ennyire konkrét. Álom, szabadság, örömzene, felfedezés, hőlékballon. Na, a feladat a következő. Ebből a 10 kifejezésből írd meg a saját felkonfodat. A 10 kifejezésből? Aha, igen, ezeknek szerepelnie kell benne, mondjuk egy 2-3 mondatos felkonfot, ami igaz rád. Jó, erre most van egy percem? Van, persze, mert abszolút. Az van, hogy így felkonfnál, mondjuk a szeretem a pandákat típusú mondat, nem biztos, hogy... De végül is... Passzol. Oké, és akkor halljuk a 10 meghatározott szóból összerakott Rozsi felkonfot. Hölgyeim és uraim, egy fiatal dalszerző most egy mesés felfedezésre invitálja önöket. Egy olyan álomban fogják találni magukat, ahol bármi megtörténhet. Gitalelező pandák egy hőlékballonon? Igen, még ez is. Az örömzene az én szabadságom. Jöjjenek velem erre a különleges utazásra. Király, ez sikerült összehozni. Gitalelező pandák a hőlékballonon? Igen, az igen. Egy szép kép. Igen, az egy ilyen, nem tudom, egy ilyen avantgárd festmény. De tényleg szereted a pandákat, vagy ezt csak úgy mondtad? Nagyon szeretem a pandákat, nagyon, nem tudom, iszonyat aranyosak, nagyon szeretem őket, tényleg. Z
Szerintem nincs ilyen, hogy az ember eldönti, hogy én most ilyen dalszerző vagy olyan dalszerző vagyok, vagy mi az, ami működik, mi az, ami nem. Tehát legalábbis nálam ez eléggé ösztönösen működik. Azt sem tudom megválasztani, hogy miről szeretnék írni, vagy mi az a téma, vagy mit szeretnék mondani, közölni. Tehát tudatos szinten nincsenek bennem ilyen fajta vágyak, hogy én mindenképpen el akarok mesélni valamit, vagy valami üzenetet szeretnék átadni. Utólag szoktam rájönni egyébként, hogy fú, igen, ez erről szólt. Nyilván, amikor jön egy szöveg, ami egy sor, egy pár mondat, amihez valamiért nagyon ragaszkodom, akkor azt olyankor tudom, hogy akkor ezt meg kell tartani, mert ez valami olyasmi, ami tényleg a lelkem legmélyéről jött, és ez egy olyan dolog, ami kikívánkozott, most használjuk ezt a szót. Abszolút azt írom ki, ami jön, és aztán nyilván utólag visszatekintve meg egy tök jó ilyen ráébredés, hogy én valójában miben voltam, és hogy az, ami mondjuk másoknak tökre durvának hangozna egy-két szituáció, vagy esetleg mások azt gondolnak, hogy ez az a része, ami jobban megviselt a dolognak, az úgy a dalokon át teljesen kijön, hogy amúgy pont, hogy itt erről nem volt szó, hanem egy tök másfajta működést indított el bennem az egész. Úgyhogy ez egy ilyen tök jó tanulás is magamról. Eddig Itália földjén termettek csak a rímek, most elemezni fogják ám a te dalszöveged. Időmértékes verzelés. Először kicsit problémában ütköztem, mert ugye elég sokat foglalkozom irodalmi szövegekkel, verseket, novellákat, regényt elemzek tulajdonképpen, és azt egyből éreztem, hogy itt valami más hozzáállás azért szükséges a dologhoz. A legelső benyomásom az őszintén szóval nem volt túl jó, kicsit úgy éreztem, hogy nagyon sok a szövegben ezt így írtam fel magamnak, az ilyen slágersorok, de aztán, ahogy elolvastam kétszer-háromszor, azért azt állapítottam meg, hogy vannak sorok és vannak szövegrészek, ahol egyértelműen enged az értelmezésnek a Rózsi szövege. Tulajdonképpen egy ilyen hármas egységet fedeztem fel a szövegen belül is. Az első két verze vagy versszak alapvetően egy nagyon érdekes problémát feszeget. Itt az első verszakban biztos, hogy egy kulcsmondat, de ha erőltetem, sosem lesz olyan jó, mint várom. Ironikus ellenhatásnak nevezik ezt a jelenséget, hogyha az ember valamit nagyon szeretne elérni, vagy valamit nagyon szeretne megoldani, akkor az egyszer nem sikerülhet. Ennek ilyen logikai megalapozottsága is van, mert hogy az ember a cél irányába tett útra fókuszál. A Rózsi szövege igazából egy megoldást is kínál erre, ami hát valószínűleg egy ilyen mentálhigiénés szakember nem örülne annyira ennek a felvetett megoldási lehetőségnek, ugyanakkor mi emberek vagyunk, és nagyon is értjük, hogy miről van szó. Itt arra gondolok, hogy inkább felettesd el, ha tudomást sem veszek róla, meg sem történhet, ugye? Hogy az embernek van ez a teljesítménykényszer, vannak céljaink, amifelé törekszünk, és akkor itt a Rózsi szöveg azt a megoldást kínálja, hogy hát ezeket a dolgokat, feszültségeket leküldjük a tudatalattiba, az iszabba, a mélybe, és akkor próbáljunk ettől egy kicsit elvonatkoztatni. A szöveg második egysége, vagy amit itt szövegként a refrén tudtam külön értelmezni, de ez igazából összefügg az első két verszakkal. Valahogy odautazom, hol egyszerűbb talán, valahol, ahol már minden készen vár, valahogy oda jutok el. Ez is egy nagyon érdekes felvetés, mert mintha itt a sajnálom azt mondtam, hogy a versbeszélő, de hát akkor az előadó művész. Igazából ez egy ilyen létkérdés, mint hogyha az emberi sors közösséget, vagy ilyen alapvető létállapotot akarná elhagyni. Tehát, hogy megspórolva az utat, a küszködést egy célban akar létezni, amit egyébként azért a szöveg van annyira önironikus, azt hiszem helyenként, hogy azt ugyanakkor az olvasó vagy a hallgató azt következteti ki az egészből mégis, hogy hát ez nem működik. Nincs is, igazából azt olvassa ki belőle az ember, hogy nincs is ez a cél, nincs is az a hely, ahova oda akarunk utazni. És még egy érdekes itt, hogy ott jön ez a de senki nem felel
sor, amin én magamban mosolyogtam, hogy a Cserháti Zsuzsa ide keveredett, és szerintem nem is viszonylag funkciótlanul, de utána azt tényleg, hogy idő előtt vagy idő után, Pilinszkinek nagyon fontos volt Simone Weil, és nem pontosan idézem, de hogy ő mondja, hogy latrokként tér és idő keresztjére vagyunk mi verve emberek. És ha van is az a hely, ahol lehetne lenni, ahova oda lehetne érni, az biztos, hogy vagy korán érünk oda, vagy későn érünk oda. A létezésünk feltételeinek, időnek és térnek egyszerűen a keresztjén élünk, Simone Weil szavaival. És akkor utána a dal hátralévő részében pedig bejön egy szerelmi tematika, vagy egy ilyen párkapcsolati tematika. Őszintén szóval én ennek nem annyira örültem, tehát én ezt úgy éreztem, hogy ez a dal az elején, hát most nem azt mondom, hogy mélyebb, mert nem a szerelemnél mélyebb, hanem máshogy fogja meg a témáját, igazából egy ilyen gondolati problémával foglalkozik, és akkor ezt nem tudom, elkapkodott megoldásnak éreztem, hogy akkor rátérünk a szerelemre is, mert hogy végül is mire másra. Persze, hogyha a szerelmet összevetjük az imént felvázoltakkal, akkor itt is valószínűleg valami olyasmiről van szó, hogy két ember kapcsolatában sem létezik sem az a pillanat, sem az az időpont. Ha elfogad mondjuk tanácsot, vagy egy tippet, Rozsi, ha látja ezt, akkor én abba az irányba vinném már kicsit, hát nem feltétlenül ezt a szöveget, úgy általában a szövegeit, hogy egy kicsit több konkrétumot, úgy értem, hogy hétköznapi dolgokat, az ő életére jellemző dolgokat ragadhatna meg, és ezek a hallgatóját, vagy a Rozsi nézőit sokkal közelebb engedik az emberhez, mint hogyha ő a gondolatait közli, tehát ő szerintem kicsit többet kéne így az életének a valóság síkjából beemelni a szövegekbe, és akkor erre igazából sok példa van még, tehát nyilván itt a Bereményi nekem elsősorban, aki ebben eszembe jut, de a Hobó, vagy a Lovasi, vagy tehát ezt azért nagyon sokan jól csinálják, és azt hiszem, hogy ez egy olyan dolog, ahol el lehet kapni, meg le lehet kenyerezni a hallgatót. Tőlünk senki nem megy haza üres kézzel. Útravaló. Nagyon nehéz kérdés, mert egyáltalán nem ismerem ugye személyesen. Ilyesmi tanácsot még személyes ismeretséggel is óvatosan kell adni. Nekem nagyon sok minden tetszik. Tehát tényleg az, hogy egy ilyen igényességű dalírás történik, az egy nagyon nagy dolog. Már minden annyira tudatos, mindenki már tizenpár évesen már lát mindent, és mindenről tutoriálok vannak, ami ugye nagyon szuper, mert csomó mindenben tudjuk magunkat fejleszteni, de hogy az egész már egy annyira tudatos folyamattá tud torzulni, hogy szerintem ennyi évesen mindenféle dolgot ki kell próbálni. Nyilván jó, hogy tudatosan egy valamilyen irányba halad az ember, de hogy ezek az irányok is változhatnak, az igények, az elképzelések, stb. Szóval én nem irigylem, én nagyon hálás vagyok, hogy túl vagyok a 20-as éveimen, szóval nem irigylem, és kitartást kívánok neki, ez egy nehéz pálya, de hogyha ilyen mélységekbe, és ilyen őszintén ír dalokat, és folyamatosan fejleszti magát, és jó emberekkel van körülvéve, és megtartja mégis egy idő után, szerintem ez biztos, hogy sikeres lesz. Én nagyon drukkolok neki, és sok sikert kívánok neki. Egy idő után ez be fog érni, és akkor meg a sikerrel majd megint újabb nehézségek jönnek, hogy közben vannak-e körülöttem olyan emberek, akik leföldelnek, akik jó tükröt mutatnak, akik ilyen irányokba hatnak rám, szerintem ez borzasztóan fontos, de nekem így első ránézésre úgy tűnik, hogy ez neki megvan, szóval ez szerencsés. Amíg lehet, és amíg nem jön el az álom lemezszerződés, az álom kiadótól, addig minél több dolgot igyekezzünk a saját kezünkben tartani. Nagyon fontos, hogy az ember kikkel veszi körül magát, milyen emberekkel dolgozik. Sajnos nőként egyébként azt is érzem, hogy néha emiatt is sem vesznek annyira komolyan, és talán azt hiszik, hogy jobban át lehet verni, vagy tehát ezeket meg kell tanulni kezelni, hogyha egy ilyen szakmai tanácsot mondhatok, hogy tényleg mindennek legyen nyoma, minden közös munkának minden legyen lepapírozva, tehát hogy muszáj ezt tényleg ilyen professzionálisan hozzáállni, mert ugyanez egy művészet, és ugye azért csináljuk elsősorban, hogy a dalainkat
előadjuk és közönség elé tárjuk, azért valahol ez egy biznisz is, amit úgy is kell kezelni, mint egy vállalkozás, úgyhogy nagyon fontos szerintem, hogyha valaki önálló projektbe kezd, akkor nem csak zeneileg képezze magát, hanem a zeneipari háttértudással is képben legyen. És most jöjjön a zenekar saját dalának története. A saját dal története. Először a bridge volt meg belőle, és aztán jött a refrén. És ez egy két külön dalnak indult, és aztán raktam őket össze. És a verzéken ültem egy picit, arra emlékszem, hogy egy ilyen egy hónap talán eltelt, ami nálam viszonylag ritka, mert hál' Istennek nagyjából egy levegővel szoktak kijönni, legalábbis a váza a dalnak, aztán nyilván még alakítgatok rajta. Kifejezetten az volt, hogy fú, hát most már nagyon ideges vagyok, hogy miért nem tudom befejezni ezt a dalt, és akkor leültem, és akkor megírtam, és az első szövegverzió van még jelen pillanatban is. Én úgy érzem, hogy azt, ami bennem volt, meg egyébként van is ezzel kapcsolatban, ezzel a nyomással kapcsolatban, ezzel a csinálni kéne, de nem akarom, de akarom, de csinálni nem akarom, szóval ez a borzalmas ördögi kör, nem csak a zenével kapcsolatban, hanem így mindennel összefüggésben. Ezt így én úgy érzem, hogy saját magamnak, úgy visszahallgatva jól vissza tudom adni. A Friday Session zárásaként következzen Szabó Anna Rozsi dala, az Odautazom. Előre haladni félek, rosszul megy, ami nem megy elég jó. Előre haladni vágyom, de ha erőltetem, sosem lesz olyan jó, mint várom. Minden fordítható, azért pörtítsd meg, vagy inkább felettesd el. A tudomást sem veszek róla, meg sem történhet, ugye? Valahogy odautazom, hol egyszerűbb talán, valahol, ahol már minden készen vár. Valahol oda jutok el, de senki nincs semmi, de belül sem sok. Maradt, ami még felismerhető nekem magunkból, de ha kételkednék, még össze-vissza szúr a szó, mit igazságképp letettél. Valahol oda utazom, hol egyszerűbb talán, valahol, ahol már minden készen vár. Valahogy oda jutok el, de senki nem felel. Idő előtt vagy idő után, hogy te már jó ismered, amire választ nem tudom, és itt kérdezni sem szokás. Hát mondja már meg valaki, vagy csinálja meg helyettem más. Valahogy odautazom, hol egyszerű talán, valahol, ahol már minden készen már. Valahol oda jutok el, de senki nem felel. Idő előtt vagy idő után, ez volt a Friday Session Szabó Anna Rozsival. Ha tetszett ez a két rész, akkor kövessétek be őt Instán és Facebookon.
Hallgassátok szorgalmasan a Nyújtsd Még című EP-t, és füleljetek, mert ki tudja, lehet, hogy nem sokára új rozsidalok érkeznek.